este vár exkluzív környezetben a L'Amour Bar. Gyönyörű hölgyek, műsorok és italakciók várnak már este 8 órától. Belépés csak férfiaknak. L'Amour Bar. Győr, Fehérvári út 11. www.lamourbar.hu. A reklám után mindig jó zenék mennek, mindig ezt van nálunk. Állandóan ezt hallgatom autóban, munkahelyen mindig. Egész nap megy nekünk az üzletbe, csak a Kék Duna. Ezért vissza a kedvenc zenéihez. Kék Duna, a rádió, ami összeköt. You can be the best, you can be the King Kong banging on your chest.